Itt áll Axel Palmer sheriff, aki a következőt mondja. Mindez nagyon régen történt. Éljük tovább az életünket. Sheriff, nem fél attól, hogy a szörnyű események megismétlődnek? Maga meg a média örülne neki, mi? Mi az, azt hitted, Harry Warden van itt? Hé, Michael, ide nézz! Én elhúztam. Csatlakozz Magyarország legjobb editor szerveréhez heti versenyekért. Link a bio-ban.